Okay, thank you. 还要奶是吗？还要奶茶还是咖？这个是哦，And you see, you drink a little coffee, and later you sip a little water. The water becomes very sweet. Really? Is it warm? It's warm. It's special. Na, sziasztok! Most itt vagyunk a farmon, mondhatni azt, hogy farm. Az anyósom ide szokott járni mindig kertészkedni, meg ültetni dolgokat, itt vannak rizsföldek, és itt az egyik ismerőse itt épített ide egy ilyen kis bódét, és ez lesz majd ilyen kávézó, vagy kaját is majd árulnak, majd egy pár hét múlva, és most már ide jöttünk kipróbálni, hogy milyen a kávé. Ja, úgyhogy nagyon kis cuki hely. Van ilyen virág, ez egy fának a virága, és nagyon jó illata van, olyan, mint a sárga baracnak, nagyon jó. Jackson is elveszi a kávét, szia Jackson! Finom kávé. Számé. Én majd mást iszok, szerintem teát. Ma éppen kedv van, és vacsorához készülődöm. Gondoltam, hogy megmutatom nektek, hogy hogyan készül a hátpát, amit már annyi vlogomban, meg videómban láttatok. Utoljára szombaton vlogoltam, amikor is a farmon voltunk. Ez a Báni ismerőségnek a kávézé, amit most, vagyis hát ilyen étterm, amit most nyitott meg, és az anyósom oda meghívott, úgyhogy nagyon jól éreztük magunkat. Szóval azt láttátok utoljára, gondolom. Na mindegy, szóval ma meg akarom mutatni, hogy hogyan is készül ez a hátpát, amit nagyon szeretünk itthon. Úgyhogy meg is mutatom nektek, hogy hogy készül. Elő van készítve egy ilyen nagy edény. Ebben van így negyedig egy víz. Aztán majd mosok ilyen gombát. Ezt a gombát. Ez egy ilyen másfajta gomba. Ilyen barna színű. Utána vágok meg mosok két darab ilyen fajta gombát, ezt a fehér répát, meg majd kerül bele tofu is, de ezt majd később rakjuk bele, és majd így összevágjuk, és még majd szórok bele ilyen szárított halat, ez is adja az ízét neki. Ja, úgyhogy ezeket most megmosom, meg összevágom, és akkor majd belerakom a vízbe, és akkor felrakom főzni. Ahogy így látjátok, felvágtam a fehér répát, azt a vastag gombát, megmostam, kicsit szétszettem ezt a vékonyabb gombát, meg ezt a barna gombát is felapítottam. Úgyhogy majd szépen ezeket berakom a vízbe. Jó, hogy feljön meg. Majd még jön hozzá husi, meg talán még egy másfajta ilyen krumplis gyökér, de azt majd később adjuk hozzá, meg majd Jackson hazajön, és ő fogja azt majd előkészíteni. Ja. Úgyhogy ez mind belerakjuk, szuper, ezt főni hagyjuk, és akkor még ezt, ma még ebből szórok.
Megjött Jackson a munkával. Szia, Jackson! Szia! Most te jössz. You need to finish my cooking. Okay? Jackson így csinálja a szószt. Van ez a fekete szezam krém, ilyen majszerűség, és akkor ebből egy másfél kis kanállal rak bele, aztán pedig egy kis levest még rak bele, és akkor ugye így elkeveri, hogy jó legyen a szezámnak. Az ő szósza, még rak bele egy kis hagymát is. Az ő szószába kerül majd erős paprika, meg szójaszósz, ilyen sukiyaki szójaszósz rak bele, meg egy ilyen sima szójaszósz még. Ez az enyémbe megy bele. Mennyit rak ezt? Szerintem egy ilyen kis kanállal rak bele, hogy legyen íze, sós íze. Itt még megmutatom nektek, hogy akkor van itt még ilyen húsgolyók, ez is tofuk, ez pedig ugye husi. Ezeket majd ugye később fogja megfőzni. Ez is egyfajta ilyen halas hús golyó, valamilyen dolog. Ez pedig ez a gyökér, amit még mondtam. Ja, úgyhogy itt fő a leves, látjátok? Most már tofu is került bele, szépen föl. Hát kell neki egy jó, hát szerintem egy fél óra a levesnek, hogy megfőjön. Főleg a fehérrépa miatt, hogy ez teljesen meg legyen főzve. A többit az pedig csak később rakjuk bele, mert nem kell annyi idő. Főleg a húsnak fél perc se kell, mert ilyen vékony szeletekre vannak vágva. Ja, úgyhogy eddig így halad a vacsora. Úgyhogy nem sokára most már elkészülünk. És akkor ja. Idehoztunk minden, még az vességet bemutatom nektek, azt is majd később megfőzzük. Úgyhogy készen vagyunk, készen állunk a vacsihoz. Juhú! Yummy, yummy! Sziasztok, jó reggelt! Hát megint szombat van. Úgy tűnik ez a vlogom csak ilyen havi vlog lesz, mert hát a hétvégén történnek dolgok, hogy menjünk valahova, hogy hétköznap nem nagyon történik semmi. Úgyhogy ezt én nem nagyon tudom nektek bemutatni, ugye dolgozom, úgyhogy ez nem annyira érdekes. Meg úgy ezt nem is vlogolom, nem is lehet vlogolni. Ja, úgyhogy ma Ivan, barátnőm fog elvinni egy cuki kis helyre. Nem tudom, hogy hova visz, azt mondta, hogy meglepetés lesz, de annyit tudok, hogy a hely neve, ahova megyünk, az Névan. Ez egy ilyen kis, falucska, vagy nem is tudom, így a hegyekben van ilyen kis hely, kis van ilyen piac, meg ilyen kis helyek, éttermek, kávézók. Ja, úgyhogy nagyon izgatott vagyok, nagyon jó napunk lesz ma. Én majd kicsit későn keltem fel, de jó volt bealudni végre, úgyhogy fárasztó hét után. Úgyhogy most fogok reggelizni, aztán ja, még azért egy 45 perc, mire jönni van, úgyhogy még azért át kell öltöznöm, meg ilyenek. Na jó van, akkor ma még jelentkezem. Sziasztok! Na itt van az én kis egyszerű reggelim, banán, ilyen zabbal, és dió van benne. Hát a szokásos. A reggeli rutinomban láthatjátok ugyanezt a reggelit. Itt vagyok Iván kocsijával. Hello Iván! Elindultunk, hát eléggé esett az es, amikor eljött hozzám. Még most is esik egy kicsit, de reméljük, hogy majd eláll, majd meglátjuk. Ja, úgyhogy itt vagyunk, megyünk. Nem tudom mennyi idő, mire odaérünk, de szerintem még egy ilyen 4 óra 20 perc. Ja, amúgy nincs annyira messze tőlünk, körülbelül olyan fél óra lehet, fél óra 40 perc.
Here. Some mini vegetables. Yeah. And the vegetables are famous because they come from the mountain. Oh. Okay, you can eat first here. You can eat here, yeah? Yeah. Yeah, I like. And then I can buy some other things. Yeah, we first buy other things then, I guess. Ivan vesz itt finom kolbászt. Megvettem. Ez ilyen fekete zselé, és tejbe van benne. És nagyon, nagyon szeretem. És nem édes, nincs benne cukor, úgyhogy még jobb. Van ilyen fekete teát kért. Még vett ilyen kolbászt, fokhagymával. Itt amúgy tofut fogunk enni, majd megmutatom, hogy mit eszünk. Nagyon érdekes. Többféle tofu van benne, meg gomba, meg zöldség, nagyon finom lesz. Itt pucolja éppen a... You are eating the garlic with the sausage. Yeah, it's fun. Na itt a tofu. Látjátok mennyiféle. Tofu! She's not so really. Are you taking the film? Yeah, we are here. Itt vagyunk. Itt nagyon esik itt. Itt sziporkázik az eső, nagyon érdekes. Yeah. Nagyon szép. Tök szép a kilátás. You're starting. So nice. Yeah. It's nice. It's beautiful. Yes. It is. And then there is the coffee shop. So cute. Elfoly az esernyő! Is it okay? No? No? It's flying. Oh no! Don't fly away! Oh my gosh. We need to fix it. I think we just need to go like this. Yeah. Itt még sosem volt Ivan, pedig már voltak a kávéházban. Azt mondta, hogy itt én még nem volt, nem tudta, hogy föl lehet jönni erre a hídra. Mondom, pedig föl lehet. Abigelt és Debit is elhoztam már ide. Úgyhogy ők már voltak itt. Ugye, Abi? Ja. Ott van a piac. The market. Ja, arra fele. Ja. Oh, I don't have food. Okay, number 3. Thank you. Oh! Hello! So good! This place is so nice. Wow, very nice.
Örültek. Hello, Kitty! So cute! Our table. Ha csak anyukám itt lenne meg apukám. My mom, I wish my mom is Yeah. here. I think she will love this place. She will. So beautiful. Flowers. Thank you, You're welcome. And the trees are like scary. So dark. It looks scary. But it looks still nice. Nice. Wow. And people are eating there.